Ne engedjél el, bassz, nem hogy bedúlsz! Engedjél el! Jaj! Babulé! Jebote! Pani nem volt, bazzik, én beszarok, én ide többet nem ülök bele, biztos. Hallod? Podu udara struja na lanac, jebote. Figyelj már! Menjünk még egyet? Nem még ide. Hallod? Figyelj már, nem oda is rád és fogjad a Nikinek, jó? Jó. Jó van akkor.